A Passo dello Stelvio, vagyis Stelvio hágó, egy közel 2800 méter magasra felmenő szerpentines hegyi út, Európa második legmagasabb aszfaltozott, autóval is járható útszakasza. Közvetlenül az olasz-svájci határ mellett Tirol és Bormio között helyezkedik el. Ez egy nagyon keskeny, de hibátlan aszfaltozású út, az átlagos emelkedése 7,4%, rajta 70 nem tudom valahány éles, nagyon nehezen belátható hajtőkanyar van. Mindezekért pedig valami csodálatos hegyi panoráma kárpótolja azokat, akik nem már eleve az út miatt járnak arra. Végigmenni rajta egyesek szerint már-már spirituális utazásnak számít, mások szerint inkább csak felesleges kínlódásnak. Minden esetre a Top Gear autós műsor kinevezte az a föld legélvezetesebb autós útjának. Én meg úgy csöppentem oda, hogy úton Párizsba szerettem volna útba ejteni valami érdekes útszakaszt, hát ez lett az. Azt írja, még 22 km van a tetőig. Murvás útra nem számítottam, megmondom őszintén. Úgy látom, egy-két motoros klub is képviselteti magát. Újabb piros lámpa. Jézusom, ez is tele van útépítésekkel. Mit csinálnak? Szélesítik? Csinálnak még egy kapaszkodósávot? Ez a csobogópatak itt mellettem nagyon hangulatos. Porsék, tuning minik, biciklisek, motorosok így felváltva, Tesla egy konvojban. Ezt a helyet mindenki szereti. Eddig az a észrevételem. Mit nem láttam még? Nem láttam még quadot, gokartot, gördeszkát, meg rollert. Kezdődik az emelkedő. Wow! Baromi szűk az út, a hajtőkanyarokban nem lehet belátni, hogy ki jön szembe. Elférni át inkább nem lehet, mint lehet, illetve lehet, csak meg kell találni a pontot. És pont amikor a biciklisek így a hajtőkanyarokban találkoznak, azt a Na ide teljesen kitekert kormány kellett. Aha. Aha, igen, hát itt talán elférünk. Jó, őket elengedtük. Azt írták erről a Passo dello Stelvioról,
hogy szellemileg nagyon felkészülten kell idejönni, és tényleg basszus, mert olyan sok mindenre kell odafigyelni, és főleg így, hogy most járok itt először, és halvány lövésem nincs, hogy még csak nagyjából se, hogy mire számíthatok. De itt például, aha, azt mondjuk, hogy jönnek szembe, vagy nem, hát... Azt. Igen, itt most jönnek, semmit, teljesen beláthatatlan. Így talán. Így. Wow, azt a... Ez meredek. A videón meg ilyeneken nem jön át a szintkülönbség, meg az emelkedés, de élőben nagyon brutál. Jó, úgy látom, jön valami, de... Vagy nem. Basszus. Nagyon meredek az emelkedők. Gyere. Itt lövésem nincs, hogy jönnek eszembe. Aha, így. Aha, na ez legalább egy dobozos, azt legalább látom, hogy jön szembe. A dobozzal kilógott, de hogy utána mi a helyzet? Fingom nincs. Na talán a sárga után. Na most hát ha. Aha. Há, és most pont nem jött senki szembe. Na, a biciklis hadd küzdje fel magát, lendületből. A nagy, nehezen megszerzett lendületet ne vegyük el tőle. Na de olyan jönnek-e? Aha, itt meg valami... baleset történt, az nem jó. Jó, hát most mit csináljak? Nem esek bele a szakadékba, nem esek bele a szakadékba, nem esek bele a szakadékba. Nem estem bele a szakadékba. Aha, valami motorosos. Valami motorosra történhetett valami, még ezek most pakolnak ki. Igen. Ki gondolta volna, hogy egy ilyen helyen történnek balesetek? Egy újabb hajtűkanyar. Nem tudom, hogy jönnek eszembe. Aha, nem jönnek eszembe. Teljesen ki kell tekerni a kormányt, hogy be tudjak fordulni. Ha kicsit rossz szíve fordulok rá, akkor tolatnom kéne. Aha. Igen. Ez az, ez a kanyar is megvolt. Basszus, számolnom kellett volna, hogy hány kanyar volt, bár felesleges, hiszen olvastam is a számot valahol. Nem nézzünk le, nem nézzünk le, nem nézzünk le. Bocsi.
Hát ezt elbéreztem, mondom, basszus, tolatni kellett, olyan bénán fordultam rá. Kínos, kínos. Van forgalom? Vajon ez az én kuplungszagom, vagy valaki másé? Erős kuplungszagot érzek, remélem, hogy valaki másé. Attól félek, hogy az én kuplungszagom. És még ott megyünk, majd még ott felfeláll. Ó, megint két kanyar, ami nem ilyen jövőbe látós hajtűkanyar. Elmúlt a kuplungszag is. Hát, szembedugó van. Wow! Megy a helyezkedés rendesen. Na, ebből mi lesz? Igen. Hát, de ezt most hogy? Vajon ez most egy összeszokott koreográfia, vagy bénáznak? Még a buszos biztos nem először jár itt. Az a sanda gyanúm van, hogy ez mégiscsak az én kuplungszagom. Az út jól belátható, azt kell, hogy mondjam. Kivéve a kanyarok előtt. Na itt most mi lesz? Jönnek-e vajon, vagy nem jönnek?
Teljesen profin tudom a busznak a tempóját tartani. Nem tud leszakadni előlem, egyszerűen esélye nincsen. És lefotóztak. Aha. Ó, itt egy kilátópont. Itt kilátunk mindjárt. Ki tudja, hogy mikor lesz megint ilyen. Most tartok 2170 méter magasan. Őket elengedjük. Őket is. Robogóval, kemény. Robogó. Olyan meredek az egész, hogy az elindulás ez így rendesen megizzasztja a kuplungot. Több. Lehet száguldani. Őt is elengedjük. Hagyjuk a robogós piknik. Lehet, hogy túlzalak lett. Na ez mi? Oldalkocsival, ne bassz! Oldalkocsi. Minden van. Az előbb egy oldalkocsis jött itt szembe. Na ők vajon mit csinálnak? Hajtűkanyar következik. És szembe jövő autó. Elbasztam. Elfértem. Biciklist elengedjük, lendületben van. Hello! Aha, több nem hajtűkanyar is van itt most. Motoros lendületből érkezik. Én meg kuplungfüstből befordulok. Ó, ezt nem is láttam, hogy tolat. Biciklis nem ütjük el. Kutya is van, minden van. Aha. Csak nem megérkeztem a tetőre. A tetőn változatos a kedvéért dugó van és parkolóhely hiány.